Sziasztok srácok! A mai videóban Alpha Minecraft-tal fogunk most játszani. Na, akkor menjünk a single playerbe, és akkor első világokba. Nézzük. Ugye már tettem fel olyan videót amúgy, hogy Alpha Minecraft, csak az nem téglalapba volt, hanem shortsnak tette fel. De ez most ilyen, ez is téglalapos lesz, szóval jól tudjátok most már nézni. És bocsa előző videóké. Akkor én szerintem vágok fát, mert nekem úgy van kedvem, hogy legyen alapanyag. De meg is. Na jó van, ne viccelgessünk. Már milyen karakterem van? Ja, ilyen, ó, az mondjuk jó vagy. Biztonság kedvéért. Nem is bányáztam, az kemény. Nézzétek meg az első, de első alfás videómat ne nézzétek meg, kérlek, mert az nem téglalapos, nem úgy látjátok a videót. De ez most már téglalapos, szóval megnézhetitek nyugodtan most már a videóimat. Szóval ez most már nem olyan lesz. Na, de ott az a bárány, és szépen belőttek egyet, és jó hármat adott. Ez szerencsé, gyerek. Ez csak szerencse kell. Ez csak szerencse kell, meg ész. Ez csak szerencse kell. Na jó, itt is a gyönyörű ágyunk. Na, az jobban feldolgozza, annak örülök mondjuk. Tehát, hogy megnyitom az inventoryt, már ott is van, de azért shopot elrejtem, mert most nem kell. Kinek kell shop? Ugye bárány? Kinek kell? Na, azért nyugodjunk le. Nem is tudom. Meg is születtél, meg is halsz. Úgy van az élet. Nem srácok. Csak nem tudok úgy csapni. Nem tudok így csapni. Meg úgy csapni, így csapni. Ne lássátok. Majd játszani fogok multiplayerbe, csak most hogy próbáljam ki single playerbe. Vagyis egyedül. És ne felejtsétek nem tudom kimondani. De megrobbantani azt a feliratkozás gombot. Ha esetleg nem nyomjátok meg, akkor annak rossz vége lesz. Szóval jobb, ha megnyomjátok a feliratkozás gombot. Na jó, ennyi fal jó is lesz. Én lemegyek bányászni, azt mondom. Na, én elmegyek akkor bányászni, most már minden oké. Ugorjunk is bele abba a vízbe. Hát ez nem esett jó. Már kezd egy bányarész lenni. Látjátok, én mondtam. Jaj, mindent tudok. Persze, én mindent tudok. Hát. Durradjon az a like gomb. A feliratkozás gomb.
Én beestem egy barlangba. Ne ássak. Na, akkor. Kérem szépen. Nekem kell fákja, az kell. Vagy. Hát ez nem esik jó most. Nem találok semmit. Várjatok. Szépen kivilágítsuk, hogy lássátok valamit. Azért. Mert nekem jó esik, meg nektek is. Hát figyelj. Legjobban nekem. Mert most így. Ja. És ez nagyon segít nekem. Ha majd meg lesz a Minecraft a telómra, akkor majd abban is lesz vidék. Eddig azt itt a kettő, és ezt nem vettem észre. Jó, szedjük én, azt mondom. Kettőset. Azért lehetett volna hihetőbb is. Na, hát szerintem ennyi volt a bánya. De akkor menjünk, nem tudom. Más nem tudok. Ha magától leveszi mi az fényt, hát én annak nem fogok örülni. De itt már van valami fény. Mi ez, lávatú, vagy mi? Ez lávatú. Mi amikor itt fény? Nem tudom én sem. Ez a baj. Jó, de találtunk. Mi az vasat? Az mondjuk jó dolog. Srácok, mondjátok meg nekem, ez tényleg jó dolog, hogy találtunk vasat? Ha valakinek nem, valakinek igen. Kérdezzétek, hogy miért nem. Mert mondjuk a vas az olyan nem ér semmit, de hát, és nézzétek el, hát most nekem kell vas, mert úgy cucca vagyok. Én addig ások, ameddig csak bírja a csákányi, aztán kraftelek egy újat. Szerintem már este van egyébként. Meg kéne nézni F5-be, várja. Hát az tényleg F5-ös. Várja. Nem, nincs este, hát. Jó, akkor nem. Akkor nem fogunk olyat játszani, oké? De. Nem akarok olyat játszani, és skeleton mondjuk. Hátból már jön is, hogy jó napot kívánnak. Személy igazolvány hol van? Én tudjam. Hát itt is vagyunk a bedrocknál. Még elnézném, hogy most ások egyet, azt itt van egy gyémánt. Jaj, ez mondjuk legalább nem kell semmit sem csinálnom. És megálltam. Jaj, állok meg. Az se a legjobb, hogy megállok. Tényleg fölöttem is lehetnek egyébként diák. Szerintem már... Ja, jó van, akkor nem szerintem már. Craftoljunk is egy csákant. Itt is egy csák. De már este van, szóval elügyjünk. Oké, aludtam. Na, ide adod. Kösz. Na. Igazából már van annyi tudszam, hogy tudjak vascsákát csinálni. Ezt majd ha találok, inkább nem, hogy akkor ha találok gyémántot, hát most mi a baj ezzel, srácok? Hát mondjátok el, mi a baj ezzel? Hát a kabesztamból csinálom a házam, hogy ne úgy jöjjenek be. Srácok, majd lehet, hogy csinálok Partcraft 2-t. Ez egy ilyen sorozat lesz, srácok, oké? Csak nem ott fogom kezdeni, ahol voltam.
azért nyugodjatok be annak. Tehát, hogy nem ott leszek, ahol voltam. Szóval, srácok, ne akadjatok ki, most mondom előre. Tehát, hogyha lesz part 2, és beszpónolok ugyanabba a világba, akkor nem ott fogok spónolni természetesen. Mi ment le? Ennyi HP egyáltalán. Srácok, mondjátok már, de én nem figyeltem, vagy valami ütögetett engem. Na jó van. Na. Ó, szén. Fákja. Nem is olyan kevés szén. De jó az nem. Na bányasszuk is ki a szemünket. Szia, mama! Írjátok le kommentbe, hogy szeretitek-e a mamátokat. Ugye, mama, írják le. Na, srácok, ennyi is lett volna a videó. Akkor majd csinálok part 2-t. Ne császtak, jól legyetek!